Lehetséges az időutazás? Röviden, nincs meg hozzá a technológiánk. De lehetséges, sőt ebben a pillanatban is vannak olyan személyek, akik az időben utaznak, csak nem úgy, ahogy gondolnánk. Az idő a legbonyolultabb tényező az életünkben, nem lehet megtapintani, nem látjuk, mérni tudjuk, de még így is egy megfoghatatlan dolog. Egy olyan tényező az életünkben, ami mindig is adott volt. Ha az időutazás kérdésével foglalkozunk, van egy személy, akit nem lehet elkerülni. Albert Einsteinnek a relativitás elmélete kimondja, ha valaki nagyon nagy sebességgel mozog, akkor nála az idő is lassabban telik a többiekhez képest, ez az úgynevezett idődilitáció. Tehát minél gyorsabban mész, annál inkább lassul körülötted az idő. Az űrhajósok az űrállomáson naponta kb. 0,01 másodperccel kevesebbet öregszenek, mint mi a Földön. Ez tényleg nagyon apró különbség, de bizonyított. Utaznak az időben. Második, gravitáció. Erős gravitációs térben, például egy fekete lyuk közelében szintén lassabban telik az idő. Ha valaki utazik, majd visszatér, a jövőbe ugrott a többiekhez képest. A gravitáció nem csak a teret hallítja meg, hanem az idő múlását is befolyásolja. Minél közelebb mész egy fekete lyuk esemény horizontjához, annál lassabban telik az idő a külső megfigyelőhöz képest. De miért van ez? Einstein kimondja, minél nagyobb valaminek a tömege, annál inkább kihat a téridőre. És egy sima fekete lyuk tömege lehet 100 és 100 000 naptömeg. Tehát meggörbítik a téridőt. Ha időben szeretnél utazni, csak el kell menned egy fekete lyukhoz, a legközelebbi a Gaia B1, csak 1560 fényévre van tőlünk, ami cirka 42,5 millió év lenne a leggyorsabb űrhajónkkal is. Tehát az időutazás lehetséges, viszont még nem értük el azt a technológia szintet, hogy ebből bármelyeket is meg tudjuk valósítani. Az igazi pajzs, ami védi az időutazási vágyunkat, ez a sebesség. De vannak ötletek, amelyekkel ki tudnánk küszöbölni. Első, nukleáris hajtás. Ennek célja, hogy leváltsa a folyékony hidrogén és a folyékony oxigénnel működő hajókat és egy gyorsabb űrhajót elérve ezzel. Gyakorlatilag egy reaktor lenne a hajóban, és mint a Földön, a reaktorból származó hőt hidrogén hajtóanyag gyorsítására használnák. Kis atombombákat robbantanának a hajó mögött, és a lökéshullám hajtaná az űrhajót, és ezzel tudnánk elérni a fénysebesség pár százalékát. 2023-ban indult is egy program, hogy megvalósítsák, csak 2025-ben becsődölt a program. Második, napvitorla. Óriási, ultravékony tükörrel vitorlázna a napszélben, és az lenne a legnagyobb előnye, hogy nem kellene hozzá üzemanyag, gyakorlatilag ameddig csak szeretnénk, tudnánk az űrben haladni. Persze, ameddig a napszél hatáskörében vagyunk. Harmadik, antianyag hajtás. Nem mond semmit az antianyag? Jó, mert nekem se. De a lényeg az, hogy minden kémián tanult anyagnak, például proton, elektron, neutron, van egy antianyag tükörképe. Protonnak antiproton, elektronnak pozitron, neutronnak antineutron. Ami semleges, de más a belső szerkezete. Ha egy részecske és a megfelelő antirésecske találkozik, megsemmisítik egymást. Az egész tömegük átalakul energiává. E egyenlő MC a másodikon alapján hihetetlenül hatékony, 1 g anyag plusz 1 g antianyag találkozása kb. 43 kilotonna TNT energiájával egyenlő, ami felér egy hiroshimai bombáéval. Hajtóanyagként ez lenne a legjobb, hihetetlen sebességgel tudnánk haladni, és csak energiára lenne szükségünk. A bökkenő az, hogy kurva drága ezeket tárolni, milliárd dollárokba kerül pár nanogram előállítása is. Az időutazás másik kérdése. Jövőbe lehetséges utazni, na de a múltba. Ne számít semmi jóra amúgy. Ok-okozati problémák. Ha a múltba utaznánk, paradoxonok lépnének fel. Például a nagyapa paradoxon. Ha megakadályozod a saját születésedet, ki utazott vissza? Fizikai akadályok. Az ismert törvények, az általános relativitás, kvantumelmélet nem engednek egyértelműen stabil, múltba vezető időhurkakat. Vannak elméleti megoldások, például féregjáratok, zárt időszerű görbék, de ezekhez negatív energia vagy más egzotikus anyag kellene, amit eddig még nem találtunk. De Einstein kiszámolta, hogy léteznie kell fekete lyukaknak, és miután meghalt, évtizedek után tényleg találtak fekete lyukra bizonyítékot, szóval hát ha vannak félrelyukak is. De jó lenne. Összefoglalva, előre utazni az időben lehetséges, de még nem a mi generációnk fog, az kurva élet. Ha meg tudjuk ugorni azt a technológiai szintet, talán egyszer el tudjuk majd érni. A múltba utazni jelen tudásunk szerint lehetetlen, de a remény még meg lehet. Na csumi, iratkozzatok fel, ha akartok ehhez hasonló tartalmakat látni, és kommentbe írjatok ötleteket, hogy milyen témát dolgozzak még ki hasonlóan, mert ennyi ötletem volt összvisz. És ha megnyomod a lájkot, akkor tényleg nem vagy buzi.